A cigány ember, megmondom nektek, hogy nagyon nehéz ma Magyarországon a cigányokkal együtt élni rengeteg településen. Nemzetem nevébe, mint keresztény lelkipásztor, hogy kérjek bocsánatot a magyar nemzettől. Azokért a bűnökért, amit elkövettünk a magyar nép ellen, mint romák. Meg kéne ezt a cigánsággal értetni, hogy nem az a menő, meg nem az a nagy dolog, aki börtönbe jut. Nagyon-nagyon hibás az állam, mert segélyre szorítkozik, nem segít kell egy cigánynak adni. Munkahelyet. Beszéljük már végre egy kicsit egyenesen, szóval ne ez a súnyi félrenézés folyjon. Köszöntöm nézőinket, Pesti László vagyok. Önök a Pesti Fekete Dobozt látják 10 év szünet után. Mai adásunk egy nagyon sokat vitatott írás nyomán a cigány-magyar együttélésről szól. '11 őszén az egyik internetes portálon megjelent egy írás, amelyben egy cigány értelmiségi a sajátjait ostorozza, mondván, először nekik kell nyitni a többség felé ahhoz, hogy változást legyen a roma-magyar, vagy ahogy ők mondják, roma-gázsó együttélésben. A szerző, Forgács István, a Soros Alapítványnál és a Megyesi Kormány idején a miniszterelnöki hivatalban is roma szakértőként dolgozott. Csak azt nem értitek, azt nem látjátok, hogy nincs hazai cigányság. Nincs cigány nép, cigány nemzet, nincs egészséges és százezrek által megélt cigány énkép és öntudat. Nincsenek cigányválteszek, nincsenek cigány messiások. A cigányság önmaga nem létezik. Van helyette viszont a szomorú és rideg valóság. Hány éves? 41 éves. És munkanélküli? Igen, munkanélküli. Szakmája? Kőműves és cipész. És mióta van munkanélkül? Hát már több mint 3 éve. Most hány alaknak ebben a házban? 12. Hány gyereke van? 10 gyermek, 7 saját, 3 munka. És járnak iskolába? Hát természetesen, iskolába odába járnak. Jól meggondolták ezt a 7 gyermeket? Hát, de azért... Ebben a nyomorba? Mondjuk ezelőtti 10 évvel még meg lehetett élni, de már most nem, nagyon. Tehát, hogyha ma kéne döntenie, hogy hány gyereket vár? Ma kéne döntenem, akkor elég volna egy gyermek. Mert azért sokban van most a gyermek. Mindenki azzal van, hogy a családi pótlék, de abból még a ruháztatások sincs ki normálisan. Most, ha kiszámoljuk, 1 kiló kenyér 12 embernek, még egy evésre is kevés. Önnek hány gyereke van? 2. Hogy csak 2? Itt a roma családokban általában 6-8 gyerek van. Mert felbírom azt gondolni, mennyi jövedelemből élek, meg hogy fogom őket felnevelni. 2 nehéz felnevelni, hát akkor 3-at, meg 4-et, meg 5-öt. Már a mai világban. És mit gondol azokról, akik 6-8 gyereket vállalnak ilyen körülmények között? Hát én mindig azt mondtam, amíg bírja a tárcája, mert azt az egy tányér étel a kutyának kimegyen, hát akkor csak szüljek. A Borsod megyei cigányvajda Lakatos Attila is arról ismert, hogy másképp látja a cigányügyet, mint ahogy azt az elmúlt 20 évben egyébként megszokhattuk. Felkerestük, hogy mondja el a véleményét. A cigány-magyar konfliktussal súlyosan terhelt megyébe a már említett írás szerzője Forgács István is elkísért minket. Olyan tabukról kell beszélni, Attila, hogy mit jelent a tudatos gyerekvállalás. Lehet erről ma már beszélni szerinted? Én nem mondom meg, hány gyereket szüljön. Én ebben nem szólok bele. Hát a hálószobában nem mehetünk be senkinek. Ez világos. De Attila, kell erről beszélni? Mindenképpen. Na ez megint egy dolog, hogy erre idejön neked egy másik roma vezető, és azt fogja mondani, Attila, te ebben ne szóljál bele, mert ez a mi kultúránk része, meg a cigány ember szereti a gyereket, meg a gyerek az Isten ajándéka. Közben meg tele van a lelencház cigány gyerekekkel, tele van olyanokkal, akik nem találják azt, hogy mi lesz velük majd miután felnőnek. Most Attila, megint azokról mondom, azokról a dolgokról beszélünk, amikről őszintén, rajtam meg egy pár emberen kívül senki nem mer beszélni ebben az országban cigányként. Miközben, és ez a legrosszabb, a nem cigányok jobban tudják, mint mi saját magunk. Nem tartozom közétek. Ha szerintetek fiatalon szülni, és a nyomorba sokat szülni kulturális jog és érték. Nem tartozom közétek, ha a családon belüli erőszakról nem akartok tudni a cigány soron, vagy arról, hogy mennyi a cigány gyerek a lelencben, az elítélt cigány férfi baracskán.
Valamikor a kultúrába, az én apám idejében belefért a 7-8-9 gyerek, de bányába dolgozott apám. Cigányoknak 10 évek voltak aláírva munkavállalások a bányában, meg mindenütt. Tehát ez, akkor belefért a kultúrába. Akkor azt mondták, hogy esküszöm, én hallottam, amikor azt mondták, lesz gyereketek? Anyáméknak szóltak. Hanyadik, a hetedik. Jó, nem lesz az sok. Ó, egy pohár vízzel több a leves. Akkor így fogták fel, hogy hozzáöntöttek egy pohár vizet a leveshez, és akkor a, csak az, most már nem nő fel egy pohár vizen a legyerek. Hát teppen ez az. Hát azonban nem azt öltöztetni, iskoláztatni kell, ruháztatni kell, tanítatni kell. Nem elég már a pohár víz. Most már nem fér bele a kultúránkba. Nem olyan világot élünk. Forgács István Zalaegerszegről származik. Nem a cigány soron nőtt fel, és családjának is köszönhetően diplomás ember lett belőle. Szülei, tudatosan csak két gyermeket vállalva, ma tisztes létben élnek. Ica néninek és Pista bácsinak természetesen van javaslata a cigány-magyar helyzetre, amelyet saját életükkel példálózva támasztanak alá. És mit gondol azokról, akik vállalnak 6-8 gyereket és nem tudják eltartani? Hát eléggé a gondolkodásuk egy kicsit, ami fals, ami annyit jelent, hogy ők nem szokták meg a munkába járást, főleg az utóbbi 10-15 évben, hogy 6-kor fel kell kelni, inkább a családot vállalják, a gyerekeket, és ebből a úgynevezett családi pótlékból, szociális segélyekből próbálnak megélni úgy, ahogy tudnak. Én születtem Gadna. 270 lakosa van, abból 30 nem cigány, a többi cigány. És az a nagyon nagy probléma még. Elkezdtek egymás között férhez menni, meg már nősülni. Tehát nincs idegen vér. Nem mondod komolyan. Persze. Ez lassan minden kis településen ez elő fog fordulni. Nagyon korán férhez mennek ezek a cigánylányok, és ezáltal szóval azért jönnek a gyerekek sorba, korán férhez mennek, úgyhogy nem tanulnak szakmát, nem csinálnak semmit, csak el vannak, és élik a maguk életét. És a fiúknál ugyanez a helyzet. Szóval az a korosztály hamar kifut, úgyhogy itt is valójában nem helyes ilyen formában, hogy korán férhez menjen. 13-14 éves kis cigánylányok állnak össze, nem férhez, nem is kell mondani, hogy férhez mennek, összeállnak. Hát a legidősebb 18 éves. Tovább tanul? Igen. Ne, a lányom nem, ő már 6 osztályt végzett el, csak ő ment félhez 14 éves korában. 14? 14, igen. Miért engedt? Hát nem tudtam róla, csak akkor jelentették, mert amikor terhes volt. Aztán utána... De hát ebben a szülőnek is van egy kis felelőssége, nem? Hát most persze, hogy van, mert mondjuk én tőlem nem tanultam, mert én 20 éves koromban ősültem meg. A feleségem is 19 éves volt, aztán nem tudom, hogy történt, iskolába járt, aztán egyszer csak hazajöttük, bejelentettek őt első, és az ember már olyan korábban. Mert ilyenkor már nehéz tovább tanulni, hogyha az ember 14 vagy 15 éves korában szül, nem? Hát ilyenkor már szerintem nem is tud, hová tud elhelyezkedni, sehova. Ugye? Így van. István a Körmendi Rendészeti Szakközépiskola meghívására az ifjú rendőrtanoncok előtt is elmondta véleményét arról, hogy milyen következményei vannak és lehetnek a jövőben az elmérgesedett cigány helyzetnek. Beszélünk egy olyan kisebbségről, amelyik jelen pillanatban az óvatos becslések szerint is 7-8%-os részvétellel bír a magyar társadalomban. Szerintetek a 10 év alatti korosztályban mennyien vannak ma Magyarországon a cigányok? 20% mondja itt valaki, 50% mondja itt valaki, aha. Az előbb azt mondtátok nekem, hogy a Dunántúról vagytok, igaz? Hát, hogyha ezeket a számokat mondjátok, akkor nekem azt kéne feltételeznem, hogy
valahonnan, valamilyen szabolcsi részekből jöttök, vagy Borsodból, hogy ilyen számokat vezettek itt elő. A 10 év alatti korosztályban a cigányok aránya óvatos beszélések szerint kb. 15-16%, az 5 év alatti korosztályban viszont körülbelül olyan 23-25%. Ezek hihetetlenül magas számok. Tehát most az 5 év alatti korosztályban nagy valószínűséggel minden negyedik gyermek az cigány ember. Pistával honnan ismeritek egymást? Pistával? Hogy is jöttünk mink össze? Én felhívtam az Attilát, mert hogy voltak külföldi diplomaták, akik szerettek volna itt a környéken körülnézni, és hát én felhívtam az Attilát, Attila pedig nagyon készséges volt, és hát ennek köszönhetően sikerült gyakorlatilag Attilával megismerkedni. Nagyon hamar kiderült, hogy gyakorlatilag ugyanúgy hasonlóféleképpen gondolkodunk cigányügyben, és tehát, ahogy mondtam, én hamarabb tudtam Attiláról, mint ő én rólam. Nyilván neki ilyen formában vajdaként könnyebb volt országos ismertségre szert tennie. Így aztán én úgy vélem, hogy függetlenül attól, hogy nem maragszom megérte, ugyan nem vagyunk egy korosztály, meg igazából az ország két másik végéből valók vagyunk. Mert ugye én fiatalabb vagyok. Így van. Ezért aztán valahogy ez a dolog valahogy kicsit ellentétei vagyunk egymásnak, de ugyanakkor meg mégis ebben a nagyon fontos kérdésben, hogy cigányügyben mit kéne csinálni, azt, ha most azonnal nem is tudjuk megmondani, azért azt, hogy mik a legnagyobb problémák, meg hogy kéne egy kicsit őszintébben beszélni erről a dologról, szerintem abban mindenféleképpen egyetértünk így az Attilával, ha jól gondolom. Na, akkor mondjuk példákat. Bentlakásos iskola. Te erről mit gondolsz? A bentlakásos iskoláról azt gondolom, hogy én, ha a gyereket otthonról kimozdítsák, a cigány gyereket, annak nagyon örülök, mert az már a bentlakásos iskolában kap egy pluszt. Csak nekem abban az egyetlen egy picit, ami nem nagyon tetszik. Nem lehet csak ezeket a gyerekeket összezárni. Tehát érted, csak cigány gyerekeket nem jó összezárni. Tehát jó lenne, ha bentlakásos iskolában nem csak cigány gyerekek lennének, mert akkor az ugyanúgy el fog. Uh-huh. Tehát mondjuk hátrányos helyzetű gyerekeket érdemes lenne mondjuk szerint egy ilyen helyen kicsit jobb körülmények közé hozni? Azért kérdezem a bentlakásos iskolát, Attila, mert erről mindig rengeteget vitatkoznak. Én például nem elvenni szeretném a gyerekeket a családtól, hanem felkínálni annak a lehetőségét, hogyha valahol lehet napi háromszor melegételt tenni, angolul tanulni, gitározni tanulni, meg mondjuk bőrlabdával focizni, akkor az olyan dolog, ami lehet, hogy otthon a cigánytelepen nincs meg. És ha egy család úgy dönt, hogy a 4-5 gyerek közül a legtehetségesebbet, a legtöbbre hivatottat elküldi egy ilyen bentlakásos intézménybe, akkor ennek a gyereknek fel tudja kínálni azt az esélyt, hogy ő belőle legyen érdemben valaki, érettségizzen, ha úgy adódik, akkor jusson el egyetemre, valóban tudjon kitörni abból a nyomorból, ami mondjuk otthon van. Mert erre valószínűleg otthonról, önerőből nem lenne esélye. És mondom, itt van a nagyon nagy különbség. Én nem elvenni szeretném ezeket a gyerekeket, amikor én erről beszélek, hanem felkínálni a lehetőséget azoknak a családoknak, akik megértik, hogy egy ilyen dolog, ez így segíthet. És szerintem több ezer olyan család lenne, aki most örömmel odaadná ilyen formában azt a gyerekét, aki erre a dologra alkalmas lenne. Menjen, tanuljon, jusson előbbre. Előfordulhat, hogy mondjuk elengedni a legtehetségesebb gyereket vagy gyerekeket egy ilyen intézményben? Hát természetesen, hát hogy nem, már az az ő előnyükre válik, meg azzal már, hogy az ő gyermekének megteremteni a jövőt, hogyha ő tanult ember lenni, és akkor nem... Tehát akkor nem érzi úgy, hogy elvennék innen a gyereket, vagy kiszakítanák a gyereket innen ebből a közegből. Nem. A gyereknek ez akkor csak az előnyükre válik. Bízik abban, hogyha tanulnának a gyerekek, vagy tovább tanulnának a gyerekek, akkor többre vinnék? Hát. Szerintem csak fogják vinni valamire. Most így nem merek annyira előre menni, hogy most mi lesz velük még. De hogyha tanulnak, azért több esélyük van rá, mint hogyha analfabéták maradnának. Vissza kell menni a gyökerekhez. Az öreg embernek azt kell meg az öregasszonynak megmagyarázni. Engedjék az unokát. Mert nincs ki úgy, csak az oktatás. Fiatal embernek, fiatal asszonynak azt kell, hogy engedjék a gyereküket. Hétfőtől péntekig normálisan, tisztességesen hagyják tanítatni. Egész Európa kiöregedett, nem Magyarország, egész Európa. Szükség lesz a cigánságra. Szükség van ránk. És hagyj legyen belőlünk rendőrkapitány, hagyj legyen belőlünk orvos, hagyj legyen belőlünk kőműves. Bármi, így ahogy mondod. Tehát érted, az semmi nem vezet ki, csak az oktatás. Meg kell velük azt értetni, hogy a gyerekeinket, unokáinkat tanítatni kell, mert nincs más kiút. Most például felhívtak Krasznokvajdár, polgármester, iskolaigazgató. Oda jutottunk,
hogy hívnak azért, hogy menjek már ki, beszéljek a cigánsággal. Elmentünk Krasznokfajdára a polgármesteri hivatalba, és Pista, esküszöm, egy olyan élmény volt már csak az, hogy 40 cigány asszonnyal beszéltem, egy ember nem jött el. 40 cigány asszony jött el, az Isten áldja meg őket. Olyan tisztességesen megbeszéltük azt, hogy a gyereket meg lehet tanítani az tanárnak olvasni, írni, de viselkedni otthon kell. Otthon kell megtanítani. A tanárt ne verje meg, a tanárt ne rúdossa össze, ne felesse vissza. Ki éli meg most így fiatal emberként azt, hogy nehéz ma Magyarországon a cigányokkal együtt élni? Hát akkor elmondom nektek, én, a cigány ember, megmondom nektek, hogy nagyon nehéz ma Magyarországon a cigányokkal együtt élni rengeteg településen, és ilyen szempontból, ha kicsit fanyar humorral szeretnék élni, akkor azt mondom nektek, hogy én köszönöm a Jóistennek, hogy cigány embernek születtem, mert nem vagyok azon a másik oldalon, ahol sok településen, sok esetben tényleg nagyon-nagyon nehéz eltalálni azt, hogy mi az, amit még megélhet az ember, mi az, amit kimondhat az ember, és mi az, ami miatt akár esetleg már szégyenkeznie kell, nem feltétlenül csak saját maga előtt, hanem akár egy adott településen is. Miért az együttélés a romák és a nem romák között? Hát, erre pontosan úgy tudnák válaszolni, hogy mint kutya meg a macska. Igen. Mivel magyarázhatod? Hát azzal, mert lényegében így a romák, hogy szegények, elmegy az egyik ide, másik oda, amit tud, azt csinál, kimegy egy kis fáért, és akkor előítéletek van a magyaroknak a romák felé. De viszont szerintem fordítva is ugyanígy van. Mi a helyzet itt Zalaegerszegen? Itt? Van cigány-gázsó ellentét? Kissé, nagyon-nagyon minimális. Itt is van egy olyan réteg, például a teknővájó cigányoknál, meg egy-két olyan szegényebb cigánycsalád, akikre ugye ez a szó jellemző, hogy cigány. Úgymond van, az a csúnya szó, sötétten mondva, hogy cigány. És azért kialakul náluk az, hogy már a cigány nem dolgozik, nincs igazuk. És ott kialakul az a minimális réteg, hogy hát a magyar ember a cigányt nehezen tudja elfogadni. De itt 80%-a el van fogadva a cigány. Nagyon jól megértik egymást a cigányok a magyarokkal, a magyarok a cigánnyal. Nagyon sok barátjuk van, egymáshoz eljárnak, úgy mondván, hogy mennyi összejár a cigány a magyarral. Keresztelő esküvőtet. A magyar meg van hívva a keresztelőre, a lakodalomba, van úgy, hogy egy sima vasárnapi ebédre meg vannak hívva. A cigány embernek dolgozik a magyar ember, nem egy, nem két ilyen barátunk van, aki nagyvállalkozó, és magyar emberekkel dolgozhat. Tehát azért mondom, hogy itt meg tud élni a cigány ember a magyarral. Sajó Bábonyba felvonult a gárda, és a cigányok nagyon megijedtek. Ő ott is, még ki nem értem, nagyon nagy hibát követtek el a cigányok, hogy az egyik vagy egy vagy kettőbe volt rúgva, és ment egy ártatlan autós, és ők nekiestek, és baltával, kalapítom én, mikkel elkezdték az autót ütni, már négy asszony ült benne a gyerekével. Tehát az a nagy baj, hogy annyira elkap minket a héjvel ragad, hogy nem nézték azt, hogy kivel mit csinálnak. És ebből nagyon nagy probléma lett. De az egész ott kezdődött el, bement állítólag egy cigány a boltba, és a bótos nem akarta kiszolgálni. Ezért a cigány a bótos pofon vágta, a bótos nőt. És ebből felvonult a gárda, és az egész innen indult el. És a cigányok telefonáltak, hogy menjek már ki, mert a gárda felvonult. Menjünk ki. Mire én kimentem, hordóba tüzet égettek, és rengeteg ember, tehát ott voltak én tévések, azt látták. Tehát rengeteg cigány össze volt állva, hogy most menjünk nekik a gárdának. És én megbeszéltem, hogy mindenki menjen haza és feküdjön le. De ez olyan éjfél egy óra felé, ez 8-9 órától, ez éjfél egy óráig tart. És hallgattak rád? Egy szóra.
Nem tartozom közétek, ha egy társaságban azt hangzik el, hogy a többségi társadalomban mindenki rohadt rasszista, és nem tartozom közétek akkor sem, amikor mindenáron sorsközösséget kellene vállalnunk más kisebbségekkel. Legyenek bár vallási, etnikai vagy szexuális orientációjú kisebbségek. Hamarosan bele fogtok kerülni olyan helyzetekbe, ahol nyilván majd az eljárás során találkozni fogtok cigányokkal. Van köztetek olyan, akiben van némi egészséges, nem is azt mondom, hogy félelem, de némi egészséges izgalom egy-egy ilyen dolog kapcsán? Nem tudom, ezeket a kérdéseket egyébként nyilván nem könnyű feltenni nektek, akár esetleg a tananyag részeként sem. Mit szóltok ahhoz a hírhez, ez egy pár évvel ezelőtt jött elő, hogy állítólag a magyar rendőri állomány 60-70%-a határozottan előítéletes a cigányokkal szemben. Téhez mit szóltok? Igaz lehet? Igaz. Hát én közlöm veletek, hogy a magyar társadalom 60-70%-a előítéletes a cigányokkal. Azaz, ha bárki úgy érzi, hogy szégyelnie kell magát azért, mert egy olyan testületnek a része, vagy egy olyan testületnek lesz majd a része, ahol előítéletesek az emberek a cigányokkal szemben, akkor ezt ne érezze. Én magam a cigány ember mondom ezt. Ha bármelyikötökben megfogalmazódik az, hogy tartok a cigányoktól, nem tudom, hogy egy adott cigány családnál hogyan lesz érdemes, vagy hogyan kell nekem a jól eljárnom, vagy egyáltalán a hétköznapokon túl, amikor nem rendőr vagyok, hanem magánember, előbb-utóbb majd apa, anya, a családfő, kell nekem félnem a cigányoktól, vagy sem, nyilván ezt most még nem látjuk, de az, hogy valamilyen típusú tartózkodás van az emberekben, akár esetleg majd bennetek is, akik képviseltek egy erőszak szervezetet, az úgy vélem, hogy teljesen természetes. Itt a roma és a nem roma lakosság hogy él együtt a környéken? Itt körönben jól. Elfogadik egymást, van néhány kitérő ember, aki azt mondja, hogy inkább ezekből nem kérünk, de amúgy, hát a romákból. De a legtöbb magyar ember, ő igenis odaáll, és beszélgetnek meg minden. És hogy nem tesznek különbséget. És akik nem fogadják el magukat, azok miért nem fogadják? Hát azt tőlük kell megkérdezni, nem tudom miért. Vagy azért, mert romák vagyunk és gyűlölnek minket, pedig ugyanabból a vérből vagyunk, mint ők. Azért, mert még szegényebb vagyunk, ők meg gazdagabbak, az csak egy dolog. Én legalábbis ezt így gondolom. Bemegy az OTP-be a cigányasszony, szegényként meg az ember, és azt mondják, ott automatikusan mit csinálnak? Valamit akar, ezt a apot értelemszerűen töltse ki. Arra megy, és azt mondja, na látod, azt csinálják velünk, mert mi cigányok vagyunk. Nem, azt mindenkinek ki kell tölteni. De miért nem töltöttek ki az ügyintézést? Persze, érted? Ők ezt nem akarják megérteni, most ennyire vagyunk, nem akarják megérteni, hogy azt ki kell mindenkinek tölteni. Ugyanezt csinálják a kórházakban, ugyanezt csinálják bárhol, tehát érted? Ez mindenkinek be kell tartani a szabályokat. Csak mi ezt annyira le vagyunk maradva, nem akarjuk tudomásul venni. Konfliktusok vannak? Némikor van. Én úgy gondolom. Miből? Hát legtöbbször a lopásokból. Milyen lopások? Hát a fa, vagy mondjuk tyúk, vagy ehhez hasonló. De úgy értem, hogy ki lop el, mit ki. Hát azt pontosan nem tudom, hogy ki mit lop el. Csak hát ugye bár végig, mert betörögelnek az iskolákba, az ügyeletet elvitették már éppen amiatt, mert ugye bár a fiatalok betörtek a gyógyszer. De hát olyan romák törnek be? Hát romák voltak, akik betörtek, igen. Igen. És ebből van konfliktus. És igen, és ezért mindenkit egy kalap alá vesznek. Úgyhogy hiába én jó ember vagyok, ha a másik nem. És akkor már én is ugyanannak a szintjén vagyok, ahol ők vannak. És mit gondolom, mit lehetne tenni ez ellen? Én nem tudom, mert én inkább ezektől távol állok. Hát ezeket jól meg kéne nevelni, én azt mondom. Ezeket már megtanítani nem lehet. Aki már egyszer megcsinálta, ha 100 rendőr fog jönni, vagy 1 millió, ugyanúgy meg fogják csinálni. Én itt lakok, lássa pedig nem állunk olyan jó, de nem merünk egy száfátként hagyni, vagy más értékes dolgot, mert akkor már hűthelye van. Magukat is meglopják? Ugyanúgy, bárkit. Hiába mi kis romák vagyunk, meg ők is, nekik nem számít. Nem számít. Ugyanúgy megteszik. Inkább ilyenkor az ember nem szól, ilyenkor csendben marad, mert ezek egymagukban nem emberek. Akkor százan jönnek. Most én, meg az élettársam, meg egy beteg ember, hogy állunk ki? Félnek? Nem az, hogy félünk, mert erről nincs szó, hogy félés, csak
inkább nem csináljuk magunknak. Mert Cike, fejezd már be. Csak inkább nem csináljuk magunknak a dolgot. Nektek ki kell mennetek, valahol el kell járnotok, és találtok egy cigány család udvarán másfél mázsa részkábelt. Nyilván nektek nem szabadna észrevennetek, hogy ő cigány vagy nem cigány. Így van? Ugyanakkor mégis ott van az, hogy az ember, a humánum, aki ott van bennetek, az mégiscsak megéli ezt a dolgot. Hazamegy, lezuhanyzik, leül a vacsora mellé, és azt mondja a párjának, szívem. Ha valaki azt mondja, hogy nincs ilyen típusú cigány bűnözés, az hazudik. Mert én ezzel találkozom, csak én nem mondhatom ki, én ezt nem vehetem észre. És itt nem is az az érdekes, hogy van-e vagy nincs, kírjuk-e falakra vagy sem. Hanem az a kérdés, hogy amíg a politikának, meg a szakembereknek az lenne a dolguk, hogy a lehető legkevesebb ilyen típusú dolog előforduljon ebben a mai magyar társadalomban, addig pont ezeket az egészséges vitákat kellene egy kicsit generálni. Ki ért egyet azzal, hogy sok a cigány a börtönben? Sok a cigány a börtönben? Kimondhatjuk? Mármint itt magunk között kimondhatjuk. Ti rendőrként kimondhatjátok? Igaz? Nyilván van bennetek valami félelem, van bennetek valami olyan, hogy ez egy olyan kérdéskör, amit nektek sem szabad különösebben elővennetek. Miközben a valóság mégis ez. És amikor engem megkérdeznek más cigány szakértők, akik kicsit másképp gondolkodnak, mint én, hogy Pista, miért csinálsz te ilyet? A teljes magyar társadalomban erősíted azt az előítéletet, hogy sok a cigány a börtönben. Sőt, bennetek, a rendőrökben erősítem az előítéleteket. Akkor én mindig csak azt tudom mondani, hogy engem nem az érdekel, hogy mennyire előítéletes a magyar társadalom, vagy mennyire vagytok ti előítéletesek. Az előítéletek valamilyen formában egészséges, természetes dolgok. Engem az érdekelne, hogy legyen kevesebb a cigány a börtönben. Ezt a börtön romantikát. Hát ha meg kellene értetni azt a cigánsággal, mondom még egyszer, tisztelet a kivétel. Nem minden cigány család olyan. Meg mondom, tele van normális becsületes cigány családokkal, akik csak élni akarnak, meg tanítanak a gyerekeiket. Meg kéne ezt a cigánsággal értetni, hogy nem az a menő, meg nem az a nagy dolog, aki börtönbe jut. Van egy ilyen romantika? Persze. Amikor egyszer valahol tárgyaltunk, és én ezt felhoztam, hogy a 12, 13, 14 éves gyerekeket elvinném a fiatalkorú börtönébe, börtön látogatás céljából, akkor az összes cigánvezető rá nekem esett, hogy a gyerekeket a börtönbe akarom hordani. Miért vinném el? Megkérném a börtönporát, csak hogy zárják el. Csak azt szeretném, a rabokat, én csak azt szeretném, nézzék meg azt, hogy min fekszenek, min ülnek, hogy esznek, milyen cellában vannak. Hogy ez a nagy börtönromantika, amiben a cigány gyerekek élnek, hogy az, én menő leszek, majd a börtönbe jutok. Kijövök, akkor én leszek a menő. Létezik ilyen? Hát biztos, hogy létezik. Ezt én látom nap, mint nap. Létezik ilyen, sajnos ez a nagy börtönbe. Pedig ez van. Mindig a cigány gyerek arra fog felnézni, aki kiszabadul a börtönből, mert az egy menő. Nem, ezt kell megértetni, ezeket a dolgokat. Az egyik borsodi településen egy pár évvel ezelőtt kimentek a miskolci speciális rendőrök, hogy a helyi uzsorást bizony elfogják. Egy zsák településről beszélünk, zsákfalu, csak bemész és kijössz. Tudja-e bárki, hogy mi történt? Elfogták a két uzsorást, előállították őket, autóba tették őket, és mire fordultak volna meg a rendőrök, hogy viszik őket Miskolcra, addigra a falu 300 cigány embere felsorakozott a falu végében az egyetlen kijáratnál a településről. Semmi más nem akartak, mint hogy azonnal engedjék el a rendőrök a Lacit meg a Bélát, nehogy már itt elvigyék az uzsorást. Tehát ott tartunk, hogy teljesen kifordul magából a világ egyes helyeken, olyan viszonyok jönnek létre, amelyekben a rendőr ellenség. Még akkor is, ha elviszi azt az embert, aki eddig engem szipolyozott. Az uzsorást, aki megnehezítette az én életemet. De az uzsorás cigány, a rendőr pedig nem. Az uzsorás abból adódóan, hogy cigány a testvérem, gondolják sokan, a rendőr pedig ellenség. A rendőr azért jön, mert rosszat akar nekem. És egy ilyen esetben a rendőröknek a levegőbe kellett lőniük, hogy 300 ember szétszéledjen, és el lehessen vinni két bűnözőt. Normális dolgok ezek? És ebben ez a legrémesebb, hogy ezekről a dolgokról beszélni sem lehet. Én magam cigány emberként most meg tudom mondani, hogy a Győr, Tatabánya, Dunaújváros tengelyben bizonyos cigány családok
fegyvert, kábítószert és prostituáltat adnak, vesznek, és tesznek bármit, amiből pénzt lehet tenni. Volt ilyen település, ahol nemrég azt mondták nekem, hogy hát de Pista, ha 20 ezer alatt volt az érték, amit elkövettem, hát az a jegyző hatásköre. Mondom neki, hogy ez már egy ideje nincs így. Jaj, ne mondjad. Mert ugyebár a kísértékre elkövetett... De ez a valóság. Tehát én most nagyon konkrét dolgokról beszélek. Közétek tartozom majd akkor, amikor megértitek, hogy a gázsók az egyetlen megoldás elsősorban a teljes magyar társadalom, de mindenek előtt rengeteg cigányember számára is. Mondom ezt azért, mert a gázsók rendelkeznek minden olyan erőforrás felett, amire nekünk, magunknak is szükségünk van, illetve szükségünk lenne. De nem jutunk hozzájuk, mert az apánk sokszor elissza a segélyt. Az uzsorás megveri anyánkat. A nővérünket Hollandiába vitték tartozásgyanánt. És a nekünk kedves tanárnőt a pattársunk anyja veri meg minden héten az iskola előtt. És sokan nem ismeritek el, de leginkább ezért nem jutunk az erőforrásokhoz. Mert mára már mi magunk zárjuk el magunkat előlük. Pedig fontosak lennének, hiszen nélkülük semmire sem juthatunk. És ezt kellene nagyon sok cigány közösségnek megérteni. És kiabálhatunk velük, meg fenyegetőzhetünk, nem jutunk előbbre. Uszkán vagyunk. Ez egy 420 fős település itt az ukrán határnál. A cigány lakosság arányszáma 80%. Mégis példás az együttélés, és a bűncselekmények száma minimális. Győztes leszel, ha életemben szelleme vezére. Győztes leszel, ha életeden áll, Istenet elézel. Győztes leszel, ha karja a hit a roma közösségen belül? Hát a hit is terjed, meg az evangélium, az örömhír. Tehát megpróbáljuk testvéreimmel, vezető szolgatársaimmal is, és a gyülekezetnek minden tagja maga módján továbbvinni az evangéliumot, az örömhírt. Mert igazából Jézus is ezt mondta, hogyha meggyújtotta bennünk a fényt, akkor ezt tovább kell, hogy vigyük. Tehát nem azért gyújtotta meg, hogy elrejtsük, hanem vigyük tovább más embereknek is, hogy megváltozzanak és más látásuk legyen. Azt hiszem, nem árulok el titkot azzal, hogy az ország legtöbb olyan településén, ahol jelentős számban élnek romák és nem romák együtt, jelentős etnikai feszültségek vannak. És a bűncselekmények száma is elég magas. Részben ebből erednek aztán az etnikai feszültségek. Nálatok mi a helyzet ezzel? Sajnos én is látom és hallom, hogy mi van az országban. Szomorú dolgok ezek, de azt látjuk, éppen ez az, ami a szívünkben van, hogy tovább vigyük az evangéliumot, mert azt tapasztaljuk, hogy itt helyben is, és a környékben is, itt egész Szabolcsban, itt a keleti részen, hogy az evangélium, a hit, az megváltoztatja. Az Isten szeretete képes megváltoztatni az embereket. És ezért ez vagyunk. Bocsánat, hogy közös szólok, de ez a gyakorlatban hogy néz ki? Nem követnek-e bűncselekményt, nem lopnak lyukat? Ez így van. Amikor Isten beköltözik egy ember szívébe, az embernek a gondolkozásmódja megváltozik. Pál apostol azt mondja egyébként, most nem akarok prédikálni, de azt mondja a Biblia, hogy változunk el a mi elménknek megújulása által. Ha megváltozik az elme, megváltozik a gondolat, gondolkozásmód, és megváltozik a cselekedet, megváltozik a beszéd. És hogyha ezt meg tudjuk értetni az emberekkel, illetve Isten megtanítja őket, akkor az emberek megváltoznak, és oda tudnak fordulni, és nem cselekszik a bűnt. Nem cselekeznek bűncselekményeket. Tehát ez annyit jelent, hogy ennek a falunak kiemelkedően jó a bűnügyi statisztikája? Így van. Isten képes arra, hogy az embert megváltoztassa. És nincsenek bűncselekmények, nincsenek verekedések, nincsenek lopások. Ez az, amit Isten akar, hogy békesség legyen. Erőszak? Egyáltalán nincs.
egyáltalán nincs. Hát itt példák azok a házaspárok, akik itt vagyunk, külön is össze szoktunk jönni házaspárok, és arra tanítsuk, neveljük egymást, és megtanítsuk más házaspárokat is, hogy igenis harmonikus családi életet tudjunk élni. Tehát, hogy ne nézzen ki kívülre, hanem a házasságon belül élje a házas életét. Említetted, hogy nemrég részt vettetek egy ökumenikus istentiszteleten és összegyűlésen. Elmesélnéd ezt a történetet, hogy ez hogy zajlott? Nagyon hálás vagyok Istennek ezért. Általában minden évben vannak ilyen rendezvények. Ez egy ökumenikus istentisztelet, ahol több egyház van, kisegyházak is és nagyegyházak részt vesznek, és ott imádkozunk, ott dicsőítsük együtt Istent. Legutóbb október 2-án voltunk együtt, ahol 23 ezeren jöttünk össze az országból, és Budapesten, így van a Pap László sportarénában, és ott éreztem a szívembe, hogy meg kell tegyek egy lépést. Mi volt ez? Ez a lépés az volt, hogy a nemzetem nevébe, mint keresztény lelkipásztor, aki szeretnék példát mutatni, hogy kérjek bocsánatot a magyar nemzettől. Azokért a bűnökért, amit elkövettünk a magyar nép ellen, mint romák. Milyen reakciót váltott ki? Nagyon nagy örömmel vették, és nagyon hálásak voltak, és azt mondták, hogy büszkék rám, hogy ezt meg tudtam tenni, hogy be tudtam ismerni, és nyilvánosan ennyi ember előtt meg tudtam tenni ezt a lépést, hogy a magyar emberektől bocsánatot kértem. De ez nekem a szívemből jött, tehát ez nekem ott volt évek óta a szívemben, hogy erre szükség van, hogy lássa a magyar nép is, hogy vannak olyan megváltozott emberek, akik készek változni, készek odaadni a jövőjüket, és hogy együtt tudjunk itt lenni ebbe a kis országba, és hogy együtt tudjunk egymás mellett élni. Konkrétan mikért kértél bocsánatot? Bocsánatot kértem azért, hogy megloptuk őket. Bocsánatot kértem, hogy megvertük őket, vagy verekedés, lázadást szítottunk. Tehát ez mind ott volt mélyen a szívemben, és amit sajnos most is látok. Tehát úgy éreztem, hogy ezt a lépést meg kell tenni, hogy lássák, hogy akarunk változni, és akarunk lépéseket tenni. Ide a gyülekezetbe vegyesen járnak romák és nem romák? Így van. Először csak romák tértek meg, de aztán, amikor kimentünk az utcára evangélizálni, kimentünk Isten evangéliumát vinni, akkor a magyar emberek közül is megtértek olyanok, akik betegségek által megismerték, illetve gyógyulások által megismerték Jézus Krisztust, és megtapasztalták a saját bőrükön, hogy igenis a roma emberek is tudnak segíteni, és azokban a dolgokban, amik igazából a legfontosabbak, értékesek az embereknek. Lenyúltunk ezekért az emberekért, és ezek az emberek meggyógyultak, megszabadultak, érzik azt, hogy szeretjük őket, tiszteljük őket, és igenis félretették a büszkeségüket, és lehajoltak, és eljöttek ide hozzánk, és beépültek a gyülekezetbe, és szolgatásunk vagyunk, egy tervünk van, harcolunk együtt, és ez egy fantasztikus dolog, együtt csinálni. Milyen életed volt a megtérésed előtt? Hát én egy nagyon-nagyon rossz ember voltam, loptam, hazudtam, csaltam, verekedtem, és rettenetes életet éltem. Itt találkoztam azzal a szeretettel, amit igazából kerestem ebbe a világba, és ez a szeretet volt képes engem megváltoztatni. Egyik napról a másikra megváltozott a gondolkozásmódom, az értékszintem, másfelé kezdtem el érdeklődni, azt, amit eddig utáltam, azt megszerettem, a vallást, Istent, és amit eddig megszerettem, azt megutáltam, a bűnt, a világot, és Isten képes volt engem megváltoztatni. Körülbelül 25 évvel ezelőtt értem meg. Budapesten dolgoztam, felkerültem Budapestre is. Olyan volt az életem, hogy nekem is kicsapongó életem volt. Nagyon sűrűn jártam diszkóba, és olyan fiatalok közt szerettem lenni, akik szipusztak, akik a diszkóba mentek ide-oda. Szórakozó helyekre jártam is. Nagyon sok olyan dologba belementem, ami tudtam, hogy nem az én életemnek való. Ezek törvénytelenségek voltak? Így van. Például konkrétan ki ismerem mondani. Lánybarátok voltak. Édesanyám volt egy
kollégumba, ő volt a portás, és nagyon sok lány barátom volt, és őket próbáltam férfiak felé invitálni. És futtatás. Így van, egy kis pénzösszegér. Tehát ilyen mély dolgokban voltam benne. A megtérésem pedig az volt, hogy én uszkai származású vagyok, ebből a kisfaluból is, már az elődeink megtértek. És az ő életükben láttam azt a hatalmas változást, mert ismertem őket, hogy ők is milyen mélyen voltak, és én valahol tudtam, hogy nekem ugyanezt a célt kell vinnem tovább, mert éreztem belül, hogy egy változást kell hoznom, és Budapesten ilyen nagyobb alkalom volt, ahol az uszkai testvéreim, a bátyáim fölmentek, és igét hirdettek. És akkor én is elmentem erre a bizonyos alkalomra, és hát ment az ige, szólt az ige a szívemhez, már a pacsorba rám jött a sírás, mert éreztem, hogy nekem ezt az utat kell járnom. És a bátyám hívogatott, és azt kérte, hogy aki szeretné átadni a szívét az Úr Jézusnak, az jöjjön ki. És akkor én kimentem, befogadtam a szívembe, és azóta az Urat szolgálom. És 17 évvel ezelőtt pedig hazajöttem Uszkába, a kis szülőfalumba, és azóta itt dicsérem az Urat és magasztalom. És azt szeretném átadni a testvéreimnek, a fiataloknak is, hogy együtt dicsérjük az Urat. Milyen itt a faluban a roma-nem-roma együttélés? Azt gondolom, hogy mi, itt akik itt élünk, nem nagyon érezzük ezt az ellentétet, mint ahol az ország más területén. Itten békében tudnak élni romák és nem romák. De minek köszönhető? Hogy igazából bizonyítni kell az embereknek, hogy nem vagyunk mások, nem vagyunk rosszabbak. Ahhoz, hogy változás legyen, elsősorban nekünk kell, hogy változzunk, mi romáknak. És hogy én megváltozom, akkor a körülményem is meg fog változni. Tehát a változás az én életemben ott kezdődött meg, amikor befogadtam Názáreti Jézust megváltómnak, személyes megváltómnak. Akkor elkezdtem másképp látni a dolgokat. Igazából nem abban láttam a megoldást, hogy elmegyek és betörjek, hanem abban láttam megoldást, hogy azokon az erkölcsi alapnormákon éljek, mint a Biblia tanít. És ezt a te magyar környezetet tudta rólad? Igen, tudták. Észrevették. Észrevették a változást. És a barátságaid és a jó viszonylataid ennek köszönhetőek? Igen, főképp igen, persze. Azt hiszem biztos így van, mert voltak konfliktusok, megtérésem előtt is, és utána, aztán egészen észrevették a változást egyszerűen. Ez a reménység, ez a hit, ez a bizalom Jézus Krisztusban nem magunktól van. Ez Isten adta. Isten ébresztette a mi szívünkbe. És boldog emberek vagyunk. Amen. Lehet, hogy nincsen nagyházunk. Lehet, hogy nincsen kocsink, mert nagyon soknak nincsen. Lehet, hogy nincsen munkád. De mégis boldog ember vagy. Lehet, hogy még nincsen kisbabád, még lehet, hogy nincsen családod, de boldog ember vagy, ha Jézus Krisztusban bízol. Akik Jézusra néznek, az erejük, a hitük, a reménységük megújul. Thank you.
Nem tartozom közétek akkor sem, amikor értetlenkedtek, hogy miért nem a cigánytelepen nőttem fel. Vagy miért is nem kaptam soha azért rosszabb jegyet az iskolában, mert éppen cigánynak születtem. Nem tartozom közétek, mert nincs bennem valós, és nincs bennem öngerjesztett sérelem a gázsókkal szemben. Mi nagyon nagy tiszteletet élvezünk itt körben a részen, ezen a település részen, ahol élünk, ahol ismernek bennünket, mivel már ugye a gyerekeket többet látják tévében, újságcikkeit olvassák az Istvánnak, úgyhogy valahogy mi kiemelkedtünk abból az úgynevezett, hogy cigány, mert ez a szó sok mindent rájt magában, hogy cigány. Ugye magyarán mondva a cigány szó az valahol nagyon lentül, mélyen. Mert úgy gondolja a magyar ember, hogy ő sok lépcsővel följebb van, mint az a bizonyos cigány. Igen, egy részénél igazok van, de egy résznél nem. Mert az a cigány, aki dolgozik, tanul, és tud tenni ugyanannyit, mint a magyar állampolgár, aki adót fizet, az a cigány is, mint a magyar, akkor nem szabad azt a cigányt ugyanúgy egy kalap alá venni, mint a többit. Én olyan formában nem a szokványos utat jártam, mint itt az zalaegerszegi cigány fiatalok többsége. A korombeli cigány fiatalok azok idejekorán jogosítványt szereztek, megnősültek, gyerekük lett, megpróbáltak valamilyen helyi vállalkozásban ők érvényesülni mondjuk a saját szüleik, rokonaik mellett. Én ezzel ellentétben tanultam addig, amíg lehetett. És ehhez, ezeknek a feltételeknek a biztosítása volt az a plusz, amit én őtőlük kaptam. Ha ösztöndíj kellett, akkor kijárták, hogy a várostól kapjak ösztöndíjat. Ha segély kellett azért, mert éppenséggel valóban be kellett iratkozni a főiskolára és kellett ehhez pénz, akkor a szülők mindent elkövettek azért, hogy ezek a dolgok rendelkezésre álljanak. Tehát ez mindenféleképpen fontos volt, és nyilván a húgom esetében ez szintén így volt, aki ugyanúgy diplomához jutott. És ez a fajta, hát hogy fogalmazok, plusz én úgy vélem, hogy nyilván nekünk azért volt lenni egy kicsit könnyebb, mert talán csak két gyerek volt. Mert talán lehetett addig dolgozni, ameddig csak lehetett, és ha az egyik munkahely megszűnt, akkor lehetett menni a másik után. Ez volt talán elsősorban szerintem az a plusz, amit én őtőlük kaptam. István írt egy cikket ősszel, amelyben azt mondja, hogy nem tartozom közétek, mondja a többi cigánynak, hogyha, és felsorol egy csomó dolgot, ha olyan létszámú gyereket vállaltok, amit nem tudtok eltartani, ha tyúkot loptok, stb. Mit gondol erről a gondolatról? A pénzt adni csak úgy azért, hogy gyereket szülnek, szociális segélyből élnek, ez nem megy. Na de a munkahelyeket teremtenének, gondolok itt bármi raklapgyártására, vagy bármi egyszerű munkákra, hiszen lenne anélkül, hogy nem érettségizett, nincs diplomája neki, akkor is lenne lehetőség azért. Mi a hét elején Magyarország északkeleti végébe jártunk, és hát minden bizonnyal önök is tudják, hogy ott milyen körülmények között élnek a cigányok. Putriban, fűtetlen lakásokban, cigány soron, 6-8-10 gyerekkel. Mit gondolnak? Mi lenne a megoldás erre a helyzetre? Itt nagyon-nagyon hibás az állam, mert segélyre szorítkozik, nem segít kell egy cigánynak adni. Munkahelyet, és kötelezni, hogy munkahely. De hogy lehet kötelezni, hiszen tudunk olyan példákról Magyarországon, ahol például a közmunka program van, de nem akarnak részt venni a közmunka programban. Elvonni a segítőrök. És akkor meggondolja, hogy 8 gyereket szüljön, vagy csak 3-at. Forgács István lelkes támogatója Réz András is. Szerinte végre őszintén kell beszélni a roma kérdésről, mert az elmúlt két évtizedben ez nem történt meg. Amikor megjelent ez a vitairat, hát eléggé felkavarta az állóvizet, és sokan eretneknek, sőt árulónak titulálták Forgács Istvánt. A provokáció ebben az értelemben véve halálosan fontos, és én ilyenkor azt szoktam mondani, hogy ha valaki akarja, átkozza ki Istvánt, vagy bárki mást. Mert én percig nem gondolom, hogy ne lenne jó munkhozzá. Na jó, csak hogy te szereted a provokatőröket. Én nagyon szeretem. De nem mindenki van így ezzel. Nézd, talán el kellene fogadni, hogy a provokációk azok pontosan azt a célt szolgálják, hogy végre lendüljünk ki a holtpontról. Beszéljük már végre egy kicsit egyenesen. Szóval ne ez a súnyi félrenézés folyjon. Az folyik 22 éve? Tudom. És én már nagyon utálom, megvallom neked őszintén. Ha István provokál,
akkor tessék fölvenni a kesztyűt, és tessék vitatkozni vele. Ne minősítgessenek, ne azzal álljanak elő, hogy áruló, meg jobbikos, meg az ördög tudja mi. Mindenki mondja el a maga nézetét. Köszünk szólva egyébként éppen a politikusokat nem látnám szívesen ebben a vitában. És sokkal jobban örülnék neki, hogyha társadalomtudósok, normális beszélgető emberek szállnának be ezzel. Például a bloggerek. Egy olyan fajta nyilvánosság, amelyet nem az határoz meg, hogy ki tölti meg a zsebét éppen az adott pillanatban, vagy miben reménykedik holnap. Amikor engem meg szoktak kérdezni arról, hogy mit várok a következő évtizedekben, cigányügyben elsősorban, akkor mindig elmondom azt, hogy semmit. És most halálosan komolyan gondolom, amit mondok, meg fogtok lepődni, cigányügyel foglalkozom, ebből élek. Magyarország, a Titanic, amelyik találkozott a jéghegyjel. Túl vagyunk ezen. Itt mindössze az a kérdés, hogy a jelen pillanatban meglévő közel 3200 településből, akik legyenek a Titanic utasai, vajon mennyit sikerül megmenteni? Tehát ez az ország, én véleményem szerint, több mint valószínű, hogy nem megmenthető. Köszönöm, hogy velem tartottak. Legközelebb egy hónap múlva találkozunk. Búcsúzó úr, hadd hívjam fel figyelmüket elérhetőségeinkre. A viszontlátásra!